Minden csepp. Aj. Na, mindjárt tele lesz a pálinkás üveg. Ez aztán olyan, mint a rajcsányi. Ez egy élet, azt mondom neked. Nehogy kiborítsd. Ajaj. Ó, hogyha ezt tudná a nagyapád. Azt nem is, azt tudja, látja. Küldi. Az- Küldi az energia. Tudod, mit mond Ez mi? Jutka? Üres? Az üres, az szemvege, mert nem tudom De becsukni. nem lehet ebbe berakni szőlőt, meg Lehet. barackot Be lehet, várja, kiveszem a szemveget. is ezek. Azt ne Jutka, inkább egy másik, valami szatyorba. Hát ez jó itt. Hát Jó? Na már, lass du jetzt da rein. Jó, akkor pakold oda. Ja, majd pakold. adok még egy kis szőlőt ott, Azt mit mondok? Ha? meg Mit egy kis mondok, ha? barackot. Tudod, mit